Sziasztok! Szóval, itt vagyunk kaja után. Jól laktunk, mondjuk jól laktunk. Jól laktunk, finom volt a sajtos tészta, nem volt bele hús. Tésztás sajtot akartunk enni, de nem kaptunk. Csak sajtos tésztát. Csak sajtos tésztát tudtunk enni, igen. A bableves jó volt, nem volt benne a bos. Húsmentes volt. Húsmentes volt. Meg a kaja. Meg a kaja, mi kaják. Mindjárt viszik a tányért. Gyorsan mutasd meg, mennyit ettünk. Mennyit nem ettünk. Ettünk. Mi jól laktunk, mi annyira tele vagyunk. Dénes kockol. Szia Dénes! Szia Dénes! Mit játszol? Zsuzsika meg magálé mered, belé. Nézd a szemed. Mit? Csak mondd, hogy szívesen, és akkor jó. Szíves, jó. Kék a szeme. Azt mondta, hogy áttaktad rá a márkát, és azt mondja, köszi szépen. Ők a szomszédok. Ők ott a szomszédok. A konkurencia. Egy szem, két szem. Ott is egy szem. Átkomolyodott. Ja. Túlságosan is komoly. Kezdjünk félni? Kezdjünk félni? Agresszív, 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 nekünk volt! Ezzel a sajtos késsel. Ja, sajtos késsel. Nem a késsel, a sajttal. A kés, ott a kés! Megdobott minket! Támad! Nem vág a kés. Ott a sajt! Most hogy Gyorsan, gyorsan! Fertőző! Menj oda, köhögj oda. Köhögj még egyet? nem vág a kés. Azt hiszem, nekem annyi elég is volt. Igen, mivel mindenki elment, lassan is távozunk. Túlságosan is, túlságosan is. Igen, szóval... Ennyi volt. Ennyi volt. A kaja után. A kaja után. Köszönjük a figyelmet, vagy a nem figyelmet. Tudjuk, hogy idegesítőek vagyunk, de hát ez van. Senki sem néz minket. Ilyen emberek is kellenek a földön, egyébként pedig felborulna az egyensúly. Felborulna az egyensúly. Felborulnak. Köszönjük, viszont!